Ja, kincsem. Hát úgy döntöttem, hogy mégis csinálok egy videót. Meglepit akartam ma neked szerezni, és meglepést fogsz kapni. Mert nagyon, nagyon szeretlek téged, és nem hagylak cserben. És amit megígérek, azt tartom. Baba, nekem nagyon rossz napom volt. Meló is eleve rossz volt. Én marha próbáltam segíteni. Van egy bácsi, egy öreg angol bácsi, és nagyon jó fej, ő is sofőr egyébként, ő mindig nagyon kedves hozzám, mindig kapok tőle cukrot, ha úgy van, meg segít, meg mostanában mióta nincsen motorom, azóta mindig ő visz engem haza, és Johnnak hívják egyébként, és most segíteni szerettem volna neki, mert szegény emelgette azokat a nehéz dolgokat, és mondtam, hogy várjál John, hogy jövök, és segítek, és ahogy is emelgettem azokat a nehéz ládákat, és hát megpróbáltam megemelni, és hallod, és úgy fáj ma a hátam. Mindegy. A motorom nagyon drágán lett megszerelve, de megvan, ugye? Most viszont nem merek ráülni, képzeld el az este, ugye már hogyha megvan a motor, és én este taxit hívtam, mert nem mertem ráülni a motorra. Annyira féltem, hogy valami bajom lesz, és hogy nem láthatlak téged. Úgy döntöttem, hogy vigyázok magamra. De most motorral jöttem ide. Itt a sisakom. Ráültem, mert gyönyörű szép idő van, de mindjárt vihar lesz. És hát nem tudom igazából, hogy mi legyen, mert egy csomó bajom van, egy csomó problémám van, amiről nem tudsz. És annyira nem akarom, hogy így lássál, tudod? Az egész nagyon nehéz. Mondjuk egy szót se értesz most abban, amit mondok, mi? Persze, hogy nem. Mindegy, próbálok kicsit világosabb lenni, szóval ma elúszott egy csomó pénzem. Voltak problémáim. Hát nem olyanok, hanem ez a rohadt ügynökség, akitől bérlem a lakást, azok most baromkodnak. És akkor ma fölhív az egyik, érted, hogy hát ő jönne szerdán is, hogy megnézni a lakást, mert hogy ugye ők ellenőrzik az albérleteiket, tudod? És hát ő kitalált, hogy így hirtelen, hogy majd így szerdán majd ő leellenőrzi a lakást, vagy csinál fényképeket, hogy rendben van-e a lakás. Mondom, álljon már meg emberet. Mondom, hülye vagy? Hát mondom minimum egy héttel előbb mondom szólni kéne, hogy mi van, tudod. Ugye egyébként jut eszembe, azt tudod nagyon jó, hogy akkor múltkor abba hagytam a takarítást. Hát az azóta is úgy van. Úgyhogy ezt meg kell csinálnom. Azt akkor mondtam neki, hogy hát majd akkor maximum jövő hétfőn jöhet. És hát ez volt az egyik. A másik az, hogy nem ment el egy utalásom, és az albérlet fizetésére, nem tudom, valami oknál fogva, és hát elég sok pénz, és megint el kellett küldenem azt a pénzt, tudod? Csak most máshogyan próbáltam elküldeni, hogy biztosan el is jusson hozzájuk a pénz. És hallod, és most olyan szegény vagyok, mint a templomagere. Kétszer fizettem ki nagyon sok pénzt. Plusz a motorjavítás. Hogy fogok tudni így hazamenni? Igazából csak ez miatt vagyok elkenődve. Nagyon sok mindent akarok mondani. Na várjál, megnézem, hogy küldtél le e-mailt, úgyhogy most azt leállítom azt a videót. De ezt nem is biztos, hogy elküldöm neked, mert annyira magam alatt vagyok, hogy így nem hagyom, hogy láss.